zseniális ötleten támadt. Csinálunk valami unalmasat. Kilőjük ugyanazt a labort, ami most az ívre lőttünk, a Dunára. Ott adatokat szerzünk, kifejeztünk pár dolgot, ami talán segít a Dunára szállással. És amikor végrehajtjuk a tényleges Dunára szállásunkat, akkor visszahozzuk a labor személyzetét is magunkkal. Úgyhogy kereszteljük is át. Majd elfejtettem. Rakjunk bele elég asztronautát. Jebediah fölé lett, megint. Oké, ő vezeti a hajót. Bob és Nile lesznek a laborba. Mondom, a labor... Ott maradsz. Azért Nile. Oké, Jebediah a parancsnoki ülésben. Rendben. Na, akkor legalább meg tudom mutatni, hogy lövöm ki ezt a dolgot mondjuk. Lehetséges, hogy egy icipicit lagolni fogunk, mert felvétel nélkül is kb. 10 FPS kaptam vele. Úgyhogy... meglátjuk. Csak most jut eszembe, a Dunán nincs igazán olyan komoly atmoszféra, és lehetséges, hogy nem lesz elég egy vernyünk. Reméljük, hogy lesz elég atmoszféra. Amint mondtam, nem akarok erre nukleáris aszparagus rakni, mert szerintem az már ledől róla egyszerűen a súly miatt. Meg amiatt, hogy milyen rohadt nagy ez a dolog alapból. Oké. Fizika lép be világunkba. 16 FPS kilövés nélkül. Oké. Szóval, kilőjük. Szépen lassan indulunk vele. Főként a szilárd hajtóanyagok hajtanak minket. És úristen, de akadunk, szerintem visszatérek, amikor leválasztjuk a szilárdakat. És... ott mennek a szilárd hajtóanyagú hajtóművek. Szóval, most fogjuk leválasztani az első aszparagus lépcsőt, azt hiszem azt ott. Igen. És amint látjátok, ez itt elkezdett üzelni. És ez így fog végigmenni, legközelebbinek leválasztjuk... ezt itt. Nem. Ezt itt. És akkor ez fog fölött elkezdeni tüzelni, aztán leválasztjuk ezt, aztán leválasztjuk ezt, és ezt kezd tüzelni, aztán leválasztjuk ezt, stb. Remélem érthető. Úgyhogy szólok, hogyha van valami. Leválasztás. És itt kezdenek el vele problémák lenni, el is kezdek dőlni, ugyanis itt baromi módon elkezd majd frogni a hajónk hamarosan. De inkább akkor, amikor a következőt leválasztjuk, hogy mindjárt meg fog történni. És hát pörgés közben nehéz fordulni, amint az teljesen logikus és érthető. Szóval ez itt mindjárt kifogy. Most már tényleg mindjárt. És ilyenkor szoktuk elkezdeni pörögni. Igen, pörgünk is. Amúgy ez a rendszer jóval kevesebb ideig éget, mint hogyha egymás alatt lenne simán a két aszparagusz, ami hát egy kicsit megüli az aszparagusz lényegét, viszont jóval nagyobb túlereje van, ami fontos, hogyha valami ilyesmit akarsz kijutatni az űrbe. Szóval, hogyha óriási űrlaborpénzeket akarsz felülni, akkor szükséged van egy kis plusz erőre. Úgyhogy mindjárt leválasztom a következőt, ami egy kicsit veszélyes, mert ezek elrepülnek a fenébe, azért is várok rá. Mondjuk most nem pörgünk annyira, mint szoktam, de igen. Ez már egy párszor becseszett. Úgyhogy szólok, hogyha történik valami. Jebediah jól bírja a centrifugát, mindjárt leválasztunk még egy lépcsőt. Blacs. És most meg kéne tudnunk állni lassacskán. Másleg már van egy jó 130 ezer méteres apoapszisunk, szóval mindjárt elkezdünk pályát kialakítani. Bár ezzel a modell általában nagyobb sikerebb volt egy magasabb pályával, úgyhogy lehet, hogy azt csináljuk. Jó, csináljuk magasabb pályát. Viszont most már nem kéne annyira pörögnünk, mint eddig. Oké, most már szinte nem is pörgünk. Szóval szerintem megvárjuk, amíg fölgyorsulunk 2000 méter per szekundumra, utána alakítunk ki pályát. Úgyhogy visszatérünk kb. Akkor. És 2000. Megvárjuk, amíg kérjünk az apapszicsunk közelébe, 350 ezer méter. Oké. Egy kicsit megvárhatunk, oké, tökéletes. Most beállunk égetés irányba. Ja, másleg elfelejtettem erre RCS-t rakni. Nekem is jókor jutnak eszembe a dolgok. Ja igen, és még egy apróság. A körbonautáink jetpackjei most már használnak RCS üzemanyagot, úgy kell leszívni a űrhajóból, ezért van egy kicsi a parancsnoki modulban, hogy innen tudjanak tankolnia kell. Oké, beállunk irányba. Leválasztjuk mindjárt az alsó lépcső utolsó hajtóművét.
Bye bye baby. Na. Remek. A Duna kijebb van nálunk, szóval azt hiszem a pályának talán ezen a részén kéne, várjunk. Ezen a részén kéne égetünk, hol vagyunk, ugye? Ja, ja, azon. Szóval itt égetünk. Reflexből nem jött össze a találka a Dunával, pedig már kezdtem reménykedni. Az ível már egyet sikerült úgy összehoznom. Azt hiszem a... pont annál, amivel telibe is kaptuk a gilit. Ó, el is kéne kezdenem égetni, hogyha én meg akarom csinálni ebbe a körbe. Gyerünk! Szóval most egy ideig még égetni fogunk. Bye bye utolsó két plusz hajtómű. És most már csak erről élünk. Ez el fog tartani ideig. Ezért kezdtem korábban égetni. Ugye nem számolta bele azt, hogy ezeket közben le kell választanom. És megvan a manőver. És most jön a kedvencem, várunk addig, amíg nem kapunk egy megfelelő találkozó pontot a Dunával. Viszlát körbén! Merre van a hold? Oké, holdot elhagytuk. Ott a hold, szia hold! Merre van a Minmus? Mióta belecsapottam a gilibe egy szó nélkül, azóta egy kicsit paranoiás vagyok. Ott megy a hold, a Minmus valahol arra lehet, szóval aztán nincs okunk aggodalomra, remek. És most jön a kedvenc részem. Várunk egy megfelelő találkozóra a gilivel. Mármint a Dunával. Mindjárt visszatérünk. Igazából baromi sok idő, ez csak nektek nem fog feltűnni. Blubblub. Jut eszembe, ha már itt vagyunk. Kérünk egy jelentést. Jebedájával kiugrunk, kérünk egy EVA jelentést. Visszaugrunk. Valamint kérünk egy... hol van a hőmérőm? Egy hőmérőre olvasást. Atmoszféra feltételezem nincs. Ó, itt ezek szerint hőmérséklet sincs. És ezeket visszaküldjük a körmínre. Nyug, nyug, nyug. Blub, blub. Blub, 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 blub. Remek. Na, keringjünk tovább. Még mindig várok egy megfelelő alkalomra. Volt egy, ahol egy 2 perces égetéssel meg tudtam volna oldani, de nekünk kb. Egy 30 másodperces égetés kell. Úgyhogy... hol vannak a legközelebbi találkozási pontja? Mi a fene? Ah, megvannak, remek. Egy éve. Egy éve vagyunk ez az istenverte űrhajón, és nem találtunk semmit. Ugye kíváncsi vagyok, hogy Bob meg Nile-Nai mit csinálnak a bal laborba. Valószínűsítem, éjjel halnak. Még mindig semmi lehetőség. Ez az! Megvan! Na most, ebből kell kihoznom egy teljes találatot, jelenleg 20 millió méterre mellette tépnénk el. Most már 45 millió méterre mellette tépnénk el. Most pedig... 33 millió méterre mellette tépnénk el, egyre jobb. Most 35. Gyorsítok, az nem jó, lassítok. Várjunk. Ki tudok ebből hozni egy teljes találatot? Tudom, érzem. Bennem van az erő. Na. Nem erre a másik irányba. Oké. 7 millió. 14 millió. 7 millió. Hogyan megyünk el mellette? Nem látom. De azt hiszem, hogy erre nem. Nem 12 millió. Hogyha erre. Ah, ez az! Teljes találat! Ami egy... ismeretlen hosszúságú égetésből fog kijönni. Mondjuk, hogy előtte 30 másodperccel elkezdek égetni. Biztos, hogy le fogom késni, előre szólok. Gyerünk. 4, 3, 2, 1 perc. Oké. Megkeressük az égetési szöget. Szerencsére valamiféle mágikus módon RCS nélkül is tudunk forogni. Oké. És éget... nem. Az éget is rövidebb, mint gondoltam. 10 másodperc. Na jó, az kevés. Több lesz az. Nem.
10 másodperces égetés. Ó, de pró vagyok. Viszont ez most fontos, hogy pontosan elkapjuk. Hajzában pontosan annak kell lennie a manővernek, amit kiterveltem. És ez a probléma, hogy ez abszolút nem garantálja, hogy a Dunának melyik részére fogunk landolni. Nos. 14 millió méterre mellette megyünk el 0,7 mérteperszekundumos különbségnek köszönhetően. Így. 19 millió méter. Itt már sajnos nagyon precízkedni kell. Most 3 millió méter. Nem, fenébe sok lett. Sajnos, amikor benyomom a manőver megállítása gombot, nem állítja meg abban a pillanatban, különben most eltaláltam volna. És ez mind-mind értékes üzemanyag veszteketés. Nem? Ne olyan sokat égest ezt. Hogyha ebbe az irányba égetek tovább, akkor... Oké, már 3 millió méter, már tudom, hogy nem erre kell égetnem. Várjunk, az új percsbe behozták, hogy meg tudom változtatni a hajtóművek erejét, ezt meg tudom csinálni repülés közben is. Igen, ez az, ez kell nekem ide. Oké. Most. Attól, hogy fordulok, mert össze-vissza rángatóznak a dolgok. Teli találat, győzelem. Ezt itt visszaállítom normálra, mert lehetséges, hogy még lesz rá szükségünk. Na, tépjünk! Jó. Csak úgy hasítjuk a nem létező levegőt. És boldog új évet, már 2 éve repülünk! Na, közelítünk, meg is adom az időgyorsítás, mert nem akarok egyszerűen áthaladni a Dunán. Dunán nem olyan könnyű átkelni. Látom esetleg, hogy merre van? Én az általában vak vagyok, de nappal ellentétes irányba kb. Arra kéne lennie, talán Duna merre van? Mint ahogy láttam volna valamit. Mégse. Ott van! Ott van! Ott van! Látom a Dunát! Remek. És... merre van a Duna? Itt a Duna, hol a Duna? Ott a Duna. És jelenleg baromi gyorsan megyünk felé. Még a izét is látom innen, az Ike-ot. Aha, és most eléggé keményen arra haladunk. Lássuk csak, melyik oldalt találjuk el. A sarkot kb. Szóval lövésem sincs, hogy nappal vagy éjjel lesz. Atmoszférától függ, hogy nappal vagy éjjel találjuk el a sarkot. De érdekes, hogy pont a sarkon landolunk. Egyszerűen, hogy efelől tennem kéne valamit. Mondjuk azért nem akarom magamat eltéríteni az ütköző pályáról, de talán egy kicsit a sarkoktól odé tudom tolni a dolgot. Whoops! Pemperemperem, pemperemperem. Rossz sarok felé égettem. Vagy túl sokat, ez is egy lehetőség, mert amúgy valami gyorsan mozog az a cucc. Oké, nagyjából telibe kapjuk a... Ahogy elnézem, pont az a... Minek hívják ezt? Alkonyatvonal? Nem alkonyat, hajnalvonal. Mondjuk, hogy a hajnalvonalat találjuk el. És nagyjából a bolygó közepét, szóval valamiféle kráterbe vagy fensíkre fogunk érkezni feltételezhetőleg. Ez a két dolog van a Dunán. Kráter, fensík, sarok, kráter, fensík. Ó, van egy kanyon is. Amit nem találunk el, jellemző. Na, tépünk keményen a Duna felé. Tépünk. Oké, most már nagyon tépünk, elkezdjük lelassítani az időt. Már a kamera is befordult tépésünk irányába. Oké. Amint tudjátok, a Dunának baromi gyenge az atmoszférája, szóval most azonnal elkezdünk ellenégetni. Remélem, hogy azért az atmoszférán belül fogunk landolni, mert ha nem, akkor szarra sem megyünk az ejtőernyőinkkel. Hiába hoztam őket. Fenébe lehet, hogy arra a kanyarra kellett volna irányítanom az űrhajót. Jebediah, tudom, hogy a legutóbb, amikor ezzel az űrhajóval le akartál szállni, akkor meghaltál.
de most sikerülni fog. Sét, nem fog sikerülni. Gyerünk, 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 ajtóernyőt kinyitni. Kinyit, kinyit, kinyit. Ouch. Bocsi, jeb. Ez az... Ez az... Nem, nem, várja, mi kelték túl, mi kelték túl. Szállnom kell, mi kelték túl. Túlélte a labor. Túlélte egy láb. Nem, túlélték az ejtőernyők. Ahogy elnézem, maguk az ejtőernyők szakadtak le, akkor nem igazán tudtam ezzel mit csinálni, mi? Iha. Hát tudjuk, hogy hova ne szálljunk le. Még a labor sem bírta megtartani így ilyen ejtőernyő, akkor minket esélyese lett volna. Magukat megtartják, hogy elnézem, de... Plöp, plöp, plöp. Da fuk. Mióta van bekenve a Duna felszínen nitroglicerinnel? Kijöntött nitroglicerint a Dunába. Na jól van, tudjátok mit? Hagyjuk a laboros dolgot. Csináljuk meg azt, amit a múltkor mondtam. Kijutatunk egy működő űrhajót a Duna köré, amivel vissza fogunk jönni, utána kijutatjuk a leszálló egységet. Kezdjünk neki a működő űrhajónak.